Hát szia életem! Szia! Hogy kérdezzem már meg, ezt egész nap meg akartam tőled kérdezni, hogy hol a jó édes kurvájában voltál? Dolgoztam! Igen, és még látom cipőt is volt időt felvenni. Akkor most van 2 perced elmondani, hogy hol a anyádba voltál. Nem erült a telefonom. Igen. Hát pedig írtam neked a Messengeren is elérhetőt mutatott. Nem hazudtam, tényleg lemerültem. Mégis milyen indítatásból mersz nekem hazudni, te kutya? Jó van, akkor elmentem egy kicsit baszni, és nem kopikhoz. Bocsánat, kicsúszott. De akkor 3-ig számolok, és nagyon ajánlom, hogy itt cselém egy faszasztorit, mert beverem az orrodát. Bán! Beszéljük meg, jó? Jó, de kérlek, 2,5. Nem csaltalak meg, esküszöm! Hidd már el! Téri! És fél. Csak téged szeretlek, nem kell senki. Igen? Kell lesz, esküszöm! Oh!